Megadom a szót. Köszönöm szépen a szót. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselő úr! Ha nem lenne Klik, akkor nem lenne egy egységes szervezet, amelyik akár holnap fölléphet, és minden iskolából ki tudja tiltani ezeket az automatákat. A korábbi széttagolt rendszerben, amikor Kiki külön fenntartóval rendelkezett, 3000 féle fenntartói döntés születhetett napról napra, akkor nem lett volna az államnak lehetősége arra, hogy ezeket egységesen kiszorítsa a különböző oktatási intézményekből. Az egységes fenntartási rendszer, a Kliknek a létrejötte, a központ irányítás lehetőségének a bevezetése pontosan megteremti azt a lehetőséget, hogy valószínűleg korábban is volt egyik-másik helyen ilyesfajta automata. Valószínűleg korábban is tudtak egészségkárosító ilyen-olyan italokat vagy ételeket venni a gyerekek, csak most van egy Krebersberg intézményfenntartó központ, amelyik rá tud állni erre a problémára, és száműzni tudja ezeket az egészségkárosító termékeket, mint ahogy 2013-ban leismertük az eredményességét a korábbi döntéseinknek, és abból láthatjuk, hogy 250 főzőkonyhán összesen 700 000 gyermek eszik most már sokkal több gyümölcsöt, sokkal több zöldséget, teljes kérlésű pékárút, újfajta ételeket, és az iskolák több mint felében pedig már a diétás étel is biztosítható, úgyhogy azt hiszem, hogy jó irányba haladunk ezen a téren is. Köszönöm szépen! Üdvözlöm Önöket, tisztelt Országgyűlés, Dúró Dóra